2022. május 22-e van. Sziasztok! Csitári kegyhelyen vagyunk. Mindjárt körbenézzük. Ő a kutyinka pásztor. És ennek van egy legendája is, amit itt el is lehet olvasni. És ugye a lényege az, hogy ezen a helyen legeltette a birkanyáját, a világtalan fiának szemét pedig az itt feltörő forrásvízzel többször megmosta, ami által a fia visszanyerte a szemevilágát. Úgyhogy a csitári kápolnának és a csitári forrásnak ez az eredete. Megyünk be ide a csitári kápolnába, ha nyitva van, és a fiú felnőtté válása után, amiről az előbb beszéltem, hálából Mária szobrot faragott, mely a kápolnában megtalálható, úgyhogy meg fogjuk nézni. Csak körbe, itt a kápolnának a udvar részét is mutatom, mert nagyon-nagyon szép. Tényleg, na nézd. A kápolna sajnos nincsen nyitva, de innen kintről bekukkantottunk. És ott pedig a csitári forráskút. Ott pedig szemben a stációk. És itt pedig egy gyógypad, Szűz Mária gyógyító fényének forrásának a padja. Ez pedig egy kültéri kis kápolna. Megyek, megmutatom, megnézzük. Egy kegyhely. És most elindultunk a csitári kápolnától, Piroskereszten, és a Szondi alagútját fogjuk felkutatni. Közeledünk itt egy kis, hát nem is tudom, patakszerűséghez, ami most itt leginkább ilyen dagonyára hasonlít. És hát itt van egy kis fa híd, elég bizarr. Na és ezen kell nekünk átkelni, mert hogy ott a háttérben már szerintem az a tábla lesz, ami a Szondi alagutat jelzi. Na, menjünk! Meg is érkeztünk a Szondi alagúthoz, mutatom. Nézzük. Hát, ehhez itt egy legenda fűződik, ahogy elolvastam. Több legenda is van, de amit leginkább úgy tartanak, hogy esetleg igaz lehetett, hogy a Drégelyvárban lakók a csitári kápolnához ezen alagúton keresztül jöttek imádkozni. Hát aztán, hogy ez igaz vagy nem igaz, azt nem tudjuk. Minden esetre nagyon szép helyen vagyunk. Mindjárt megnézzük közelebbről. Hát ennyi közelebbről, de nem fogunk bemenni. Na, minden esetre megtaláltuk Szondi alagutat is. Csitári kápolnához közel van itt egy kis állatfarm. Mutatjuk képekben.